Sziasztok, üdvözöllek benneteket, ismét itt vagyunk a Tereskei horgásztávon, ahogy láthatjátok is az intróból. Most még reggel van, most keltem fel, és megmondom őszintén, hogy nincs is annál szebb, mint amikor erre a látványra kell az ember. Tehát elhúzod a függönyt és egy ilyet. Az előző horgászatunk alkalmával ugye ketten voltunk, egyik barátommal jöttem le, és hát tényleg nagyon jó élményekben volt részünk. Fogtunk tokot, óriási 9 kilós pontyot. Szerintem ahhoz képest, hogy akkor is már azért elég hideg volt az idő, főleg éjszaka már mínuszok is voltak, tehát az autóból emlékszem le kellett engedni a fagyáló folyadékot, hiszen belefagyott volna, erre fel is hívták az itteni kollégák a figyelmet, hogy ezért itt hidegebb van, mint Budapesten, és tényleg 0 fok körül volt éjszaka. Na most már október eleje van, szóval még hidegebb lehet. A halak kapókedve is szerintem hát úgymond lassabb és lassabban mozognak, kevesebbet esznek, de azért én szerintem még sikerül majd egy-kettőt hórogra csalni. Na de majd meglátjuk, gyertek velem! A tavon 4 darab úgynevezett VIP hely található, egy kicsit drágábbak, mint a többi, de úgy gondoltam, ma kirúgunk a hámból, és kipróbáljuk, hogy mégis milyenek ezek a VIP helyek. Na nézzük!
Ahogy látjátok, nem nagyon hagynak szóhoz jutni a halak. Ez hihetetlen. Én azt hittem, hogy ez a VIP dolog, ez csak egy kamu. Mondom, ide ülök, oké, rendben. Kicsit többet kell érte ugye fizetni, azért is voltam ennyire szkeptikus. Mondom, honnan tudhatnák a VIP szekcióról a halak, hogy ez a VIP szekció? De hát gondolom, hogy ennek megvan a mögöttes kutatása, úgymond. Tehát akik ezt csinálták, ezt a tavat, vagy akik éltó, ugye ők tudják, hogy ez a hely, ez olyan hely, ahol azért tényleg lehet halat fogni, és nem is az, hogy lehet halat fogni, hanem minden 5 percben lehet halat fogni. Tehát ez a harmadik halam már fél óra alatt, és hát nagyon le vagyok izzadva, és tök jó. Basszus, ez az első olyan horgászatom az évben, sőt, nem csak az évben, hanem szerintem már nagyon régóta, amikor azt mondtam, hogy inkább kiveszem a másik botot, mert az csak zavar, és lehet, hogyha azon is kapás van ugye közben, mivel egyedül vagyok, nem biztos, hogy ez egy jó dolog lenne, úgyhogy inkább egy bottal horgászok, és így is óriás élmény nyújt. Tehát szerintem egy az, hogy megvan a tökéletes etetőanyag és csali kombináció, amit ugye már mutattam az előző videóban. Itt vannak ebben a dobozkában. Először is ugye alatta láthatjátok az etetőanyagot. Ez az a pellet, amit itt lehet kapni, ez az aqua pelletnek hívják itt. Annyit csináltunk, hogy beáztattuk vízbe, vártunk egy 2-3 óra hosszát, és akkor ezt etetőanyagként be lehet gyúrni etetőkosárba, és még én azt is csináltam, hogy az egyik csali mellé egy szilikon karikába beletűztem, és akkor úgy mellé, a csali mellé felkínáltam a halnak. Na most kezdem, például ez a Wafters volt az egyik, ez 15 mm-es, és epres mandulás ízesítésű, ez az, amivel fogtuk az egyiket. Ennek nagyon jó, nagyon intenzív gyümölcsös illata van. Jó kis csalinak bizonyult itt. És csalitüskére tettük fel egyébként ezt a Wafterst, és a másik pedig, ami ehhez hasonló, ez már egy pop-up lidérc nevezetű. Ezt itt lehet kapni egyébként a boltban. Valószínűleg ezt is rászoktak erre is egy kicsit a halak biztos, és azért volt ez az egyik bevált csali. Ez ilyen, hát nem is tudom, ilyen tutti-frutti-szerűségnek mondanám, ilyen gyümölcsös illata van, nincs igazából ráírva, hogy milyen ízesítésű, de hát bejött, egy halat hozott ez is, és hát akkor még van 2, amit mutatok nektek. Az egyik, ezt így fűztem egyébként, ezt a gumikukoricát, sárga színű gumikukorica, egy kemény sárga színű gumikukorica, és ezzel együtt fűztem, ezzel a sárga, bocsánat, narancsárga és barna csokis wafterzel, igen, csokis és narancsos, narancssárga, csokis és narancsos wafters, egy gumikukoricával párosítva, és mellé még lógattam szilikon karikába ezt az itteni pelletet. Szóval ez volt az a 4 csali, ami eddig hozta nekünk a 4 halat. Érdekes, hogy a sima féderkosárra nem volt még kapás, tehát ahogy láttátok ti is, csak a piros spiccű botra érkeztek a halak, és a sárgára nem. Ennek az az oka, hogy azon egy sima féderkosár van, ezen pedig egy metódkosár.
kilós, közel 10 kilós ponty után sajnos elkezdett szemerkélni az eső. Ennek nem nagyon örülök egyébként, de a jó dolog az, hogy tényleg van egy ilyen kis házikó, ami alá be lehet ülni, és reméljük, hogy nem lesz óriási olyan eső, ami ide is bever, és akkor tudok maradni. Most 1 órája vagyok itt, és tényleg ez már a 4. halam. Annyira tudtam megállni kb., hogy igyak egy kicsit, de az is akkor volt, amikor a botot kivettem és csalizásra felkészítettem. Szóval óriási eddig az élmény, és reméljük, hogy így is marad, és nem fog közbeszólni az időjárás. Nagyon szeretnék még nektek nagyon sok ilyen halat mutatni, és jó magam is szeretnék sok ilyen halat fogni még. Ez egyszerűen hihetetlen, ahogy itt vagy. Tényleg, wow! Nagyon veszélyes művelet következik, ezt ne próbáljátok ki, ha egyedül vagytok, lehet nekem se kéne, de csak a ti kedvetekért a másik botra is fel fogok tenni egy pelletet szilikonkarikában a csali mellé, ugyanazzal a csalival, igaz, nem egy metódféder kosárral, hanem egy sima féder kosárral, de ugyanazzal az etetőanyaggal, és kb. Ugyanoda dobva. Reméljük, hogy nem fog nagy galibát okozni, hogyha igen, akkor meg lehet oldani, mert volt. És akkor ha a halak is engedik, akkor ebből a csoda pelletből felteszek egyet a horogra, ugyanúgy, mint a másiknál. Biztos teszem, hogy elveszem. Szóval, következőképpen kell feltenni, ahogy már mutattam. Ne aggódjatok, hogy ez ki fogja fordítani a szájából a pontynak a horgot, mert nem fogja. Ez már tapasztalat. Na nézzük akkor. Érdemes feltenni egy ilyen közepes méretűt, nem egy túl nagyot azért, de azért, hogy lássák a halak. És ezt azért egy kicsit más irányban fogom dobni, csak hogy tényleg ne gaba jöjjenek össze, hogyha valami történne. Megtölöm etetőanyaggal. Várjatok egy pillanat. Már jelentkezik a kapás. Lehet, hogy mégsem lesz az olyan jó ötlet. Lehet azt csinálom, hogy ezt majd a másik irányba dobom. Nem oda, ahol a VIP 1 hely van, hanem a 3-as helyhez, ami már nem VIP, és ott lehet, hogy egy kicsit ezt nyugton hagyják, és akkor megnézzük, hogy a sárgát hogyan fogják kapni. Ez már nagyon gyanús. Igen. Ezért legyúrom az etetőanyagot. Nem tettem úgy rosszat neki az eső. Úgy érzem, hogy ez egy keszeg még most ott. Nem kell egyébként túl sokat gyúrni. A lényeg az, hogy a horgot azt ennél a kosárnál is beletapasztom ide. És ugyanúgy, mint a metódfédernél rágyúrok még egy kis etetőanyagot.
Igen, ugye a keszegek is szeretik amúgy ezt a fajtát, tehát azt is tudtok vele fogni, hogyha azt szeretnétek, de azért szerintem, hogyha sok keszeg van egy helyen, akkor a pontynak az érdeklődését az nagyon felkelti általában, és egy idő után, hogyha nem tudja bekapni a horgot a keszeg, amit általában azért ezt a nagy adagot nem hiszem, hogy be tudja kapni, nem olyan sokszor legalábbis, akkor a pontyot az oda csalja, és akkor jönni fog a hal. Meg akartam nektek mutatni, hogy néz ki a végeredmény. De már nem sikerült. Na hát egy kicsit megszakasztotta. Az előbb olyan eső volt, hogy teljesen feláztatta a túlpartot, és most már nagyon nem kellemes lemenni oda a halért. Eddig sem volt az, de most már tényleg annyira hirtelen, annyira nagy eső esett, hogy egyszerűen úgy gondoltam, hogy inkább átjövök erre az oldalra. Ez is egy ilyen VIP hely egyébként, szóval itt is szerintem ugyanaz az esély megvan, csak a másik oldala a másik helynek. Szóval szerintem itt is érdemes lesz próbálkozni. Remélem, hogy ugyanolyan intenzitással fognak majd kapni a halak. De előtte egy olyan meglepetéssel akarok most nektek szolgálni, amit szerintem még nem csináltam ezen a csatornán, ez biztos, és egy olyan embert fogok most behozni hamarosan, akit még Magyarországon szerintem senki sem ismer, én sem ismerem, csak írásban beszélgettünk eddig. Ő Mike Amerikából egy csali gyártó vállalkozást indított, és nagyon sok mindent tud a pontyokról. Arra gondoltam, hogy bekapcsolom nektek itt online horgászat közben. Nem dobtam be még a botokat, biztosan, hogy biztos, szóval nem horgászat közben lesz most ez, hanem csak egy ilyen vízparti beszélgetés Mike-kal. A pontyokról, tapasztalatairól megosztja velünk, hogy Amerikában milyen is a pontyhorgászat, és hogy ő milyen csalikat készít. So hello Mike, welcome. It's very nice to have you here on online on this channel, and yeah. Yep, it's nice to be here. Very nice. Okay, thank you. So you're from the US, right? Yep. Okay. So whereabouts you from the US? Because it's a big country. I'm from North Carolina on the East Coast, small town. Are there many lakes around there or rivers? There's a good bit around me. A lot of natural lakes within about an hour of me, and then probably 20 or 30 pay lakes around here where you can pay to fish. Uh-huh. So you have a lot of carp in your area, a lot of other fish as well. I mean, I know you do freshwater fishing. We have a good bit of carp, and the other big thing around here is either bass or catfish. Oh yeah, because we have 3 different kinds of catfish around here. All right.
All right. How come you decided to fish for carp instead of or produce bait for carp? Carp fishing seems to be more of a challenge and Mhm. cleaner, honestly, because generally the smells are pleasant and they just fight hard. Yeah. What's the biggest carp that you've ever caught? I caught one 2 years ago that weighed 52 pounds. Yeah, it's just a huge carp. That's a huge carp. Yeah, Did you yeah. catch it with boilie or pallets, or what did you use? That one I actually did not. It was kind of a pack bait, which is similar to a ground bait, and that one was the hook bait was corn, and the Hmm. pack bait was breadcrumbs and whole kernel sweet corn. There's a recipe for the ground bait kind of stuff that you put in the feeder basket. Yeah, that's Yeah, yeah. It's the toasted panko breadcrumbs, panko. panko. Yeah, we know that. Yeah, Yeah, that's yeah, yeah, yeah. yeah. So That and a can of breadcrumbs. sweet Yeah. corn until it packs around your lead. Okay, next time I try that because that sounds easy, simple, and Yep. probably then effective. And it's And cheap, cheap. probably, yeah, and cheap, yeah. That's good. Okay, and and you do produce bait. You make bait at home, or do you have a little factory or something? I make them right out of my home. I tried to make bait when I was a little kid because I didn't want to spend money, obviously, in the shops. I didn't want to always ask my mum to give me money and Yeah. buy baits. And I tried to make some, but I didn't succeed. Did you have a lot of trial and error, and did you experiment with that a lot until you got the final result? Or what's the process of making a successful bait? A A long process. lot of trial and error. Mhm. It was a real battle to get my base mix right because there's not as much information over here on boilies or how to make them. Mhm. Um, so I kind of had to experiment myself and Google a lot of things. Uh-huh. And yeah, I just kept trying until I found a base mix that works and then experimented from there. How many years has it taken? Like, how many baits have you produced, and how many years? Well, I've been kind of experimenting with it for myself for the past, I would say, 3 years or so, Mm-hmm. Mm-hmm. but didn't start selling and making it for other people until probably just a few months ago. Mm-hmm. Mm-hmm. So So brand new that's pretty stuff. new, yeah. That's good. That's good. I really like new stuff. And you got how many? How many of them? 10 or 10 different flavors or more? Probably, yeah, I would say about 10 to 15 right now. 10 to 15. Mm-hmm. It's good. It's a good bunch. Okay. And what is it that do you have any like amazing stories to share with the audience right now? I would think definitely the story of that 52 pounder is probably the best story I have because Okay. it was a spur of the moment trip. There was no planning involved whatsoever, and I only had about an hour and a half to fish. Mm-hmm. So there's a small river near me, and it I don't know how well to explain it. It's not known for fish. Uh, People do not like to fish it at all because Oh, supposedly there's no real population of good fish in there. oh, at least that's what Um, they think, yeah. exactly. It's kind of a place that people only go to if they're fishing for, very small fish like bluegill or other sunfish, Mm-hmm. or you have to occupy a kid for a short time. Yeah. Um, so I would still kill time down there fishing for the sunfish myself, but one day I just happened to catch a very small carp, maybe 2 pounds, Mm-hmm. and it just kind of clicked that maybe if there's small ones, there's got to be big ones somewhere around there. I got my baits in the water and
no longer than 5 minutes, my first rod screamed off. I got to it, fought him for probably 15 minutes and netted a 30 pounder, and then the 52 pounder, Wow. and then somewhere around a 40, all in an hour and a half. Mm-hmm. Wow. Wow. You found the place, I think. You found the nest, maybe. Yeah, Yeah. yeah. Well, was it with your baits? Did you do that with your baits? Unfortunately, I wasn't using them that day. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, What was on your hook? Sweet corn on the hair rig and On the hair rig. Mm-hmm. panko and corn for Panko the and corn. Mm-hmm. yep, as like a ground bait. As a ground bait, yeah. And you call it pack bait, or what was it that you called it? Yeah, pack baits. Mm-hmm. It's basically ground bait that breaks down faster, I think is the difference. We don't make a difference word wise. In Yeah. wording, we don't make a difference. We just say ground bait here, and that's it. But yeah, it's a pack bait when it breaks down faster. Then, mm-hmm. That's a good story, Mike. Is that a wide, big river, or just a small river, a creek? Very small section of a river that's probably no more than 25 to 50 yards across. I'm not sure Mm-hmm. what that is in meters. And how deep do you think the water was over there? Probably no deeper than 3 to 5 foot. Yeah, and the weather conditions, what was it weather condition like? It was sunny, middle of Mhm. summer, and hot. Yeah, those are the times when you don't really expect carbs, right? Exactly. Yeah, I'll just have one more question before I start fishing here. And do you think there are any differences fishing wise, carp fishing wise, in the US and in Europe, Hungary, or what do you think the main differences could be? There are huge differences. It seems like around here, they're the rigs are kind of made for, I would say, speed, because there's a lot of tournaments, a lot of competitions every day. So typically it's something like your main line through a 3/8 ounce egg sinker to a 3-way swivel, and then two hooks on very, very short hook lengths, no more than 3 to 4 inches. Mm-hmm. And they typically use some kind of cereal on the hook, Oh yeah. Mm-hmm. and they pack whatever their ground bait or pack bait is directly around the baits, and then just one after the other. It's more about numbers in these tournaments than the way that Mm-hmm. most people fish over here. I fish a style mostly closer to probably what you use. Mm-hmm. I have several rod pods and 12-foot carp setups, and that's pretty much unheard of around here. I get funny looks all the time. Oh, The rod and reel is typically a 7-foot, I would say, bass rod on a Abu Garcia bait casting reel. mm-hmm. So it would probably look very odd over there. Yeah, yeah, I believe so. Yeah, Different kind of recipes that you probably wouldn't see over there that we have. I'll definitely try out that panko breadcrumb thingy with the sweet Yeah, corn. yeah. First of all, and some recipes. If you send me, I would be glad to try them and see what the results will be. And the old baits, I think they are gonna work here as well. But we don't have a lot of baits around here from the US, Yeah. so that makes me very curious, and I think other people as well. I would say about 80% of my customers, when they come to me, they have no idea what a boilie is. They just know that it says carp bait in the title. Uh-huh. So it's a great way for them to learn too. It's kind of new there. Yeah. Mhm. Okay, so I think we've been talking for like 20 minutes, and it's been a really
great, amazing pleasure for me to have you here. Now I Same think here. I'll get back to fishing because the fish are waiting for me. And Yeah. I can't make them wait for that long. Yeah. Thank you very, very much, Mike, for coming. And I really hope to keep in touch, and I hope to have a lot of wonderful experience and stories and everything to share with your bait and your recipes. I'm looking forward to receiving them and trying them out. And yeah, it's amazing. Let's keep in touch, I think, because this might be a wonderful journey. Yeah. Picking. Thank you so much. It's been different, but I enjoyed it. Thank you very much. Thank you. Akkor annyit akarok mondani, hogy szerintem így sem lesz szükséges 2 botot bedobni. Hát őt nem sikerült megmutatni, mert leakadt.
Hát srácok, már ennyi volt. Amíg lehet látni az arcom, addig úgy gondoltam elbúcsúzom tőletek. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem ma.